Sziasztok gyerekek! Nem hagyott nyugodni a kérdés, hogy még azt is megbeszéljük, miért édes a bosszú. Mert ugye az emberben óvatatlanul ítélkezés támad, igen, csúnya dolog a bosszú, nem csúnya dolog. A gyengék privilégiuma. Az erős, az meglátja a másik agresszívben, vagy a másik bosszúállóban a gyengét, és megsimogatja a fejét. A pofont csak egy mosoly tudja kioltani, a másik pofon nem. De miért akarunk mégis annyira visszaütni, kisgyerekek, az óvodába? Elvetted a játékomat, búróra van. Az is vissza, szálljon az óvónél békíteni. Ugye sokszor elhangzik mástól, és magunkban is fölismerjük azt a szándékot. Igen, tudja meg ő is, hogy milyen most nekem. Ugye milyen érdekes? Hogy a bosszúnak az egy nagyon komoly motívuma az, hogy a másik ember hasonló helyzetbe kerüljön, mint én. Tehát végső soron a Neptunus principium, az egység, a határtalanság, hogy minden és mindenki egy, ugye? Ami egy nagyon szép eszme önmagában, csak hát ez a megvalósítási módja, ez a kerülő úton történő megvalósítás, hát ez nem egészen helytálló. De a bosszú vágy mélyén az rejlik, hogy a másikat hasonló helyzetben tudja. Mert ugye állandóan viszonyítok, és ha a másikhoz képest én rosszabb helyzetben, másikhoz képest én, hogy ezt mondom tényleg meg, akkor sokkal rosszabbnak élem meg a helyzetemet, ugyanakkor relatíve jobbnak érzem a helyzetet, és kisebbnek érzem a fájdalmat, ha mindenki fáj. Mert egészen más, hogyha az én házamban itt lehomlik a plafon és eláraszt az árvíz, és egészen más, hogyha az egész várost elárasztja. Mert akkor az ember belenyugszik és azt mondja, hogy hát az egész várost elárasztotta, mindenki mászkál a sárban, a latyakban. Hát egy világcsapás van, ami egy olyan elháríthatatlan felső hatalom, ugye Viszmájor, ahogy a jogi szerződésekben is szokták mondani. De akkor azt az ember könnyebben föl tudja dolgozni, mint az, hogyha az emberrel csak magával történik valami. Miért pont én kaptam azt a pofont? Miért pont az én kezemből tépték ki a táskát, vagy csak próbálták kitépni, mert én ugye azért jó erősen fogtam. Tehát voltaképp az ember empátiára vágyik, arra vágyik, hogy a másik együttérző legyen vele, és azért akar egy pofont adni vissza. És azért van az embernek a nagy káröröme, hogy majd most aztán ő is megtudta, hogy milyen pofont kapni, és akkor majd nem fog adni. Hát gyerekek, egy csoda az ember, és egy csoda az emberi természet, és végül is előbb-utóbb úgy is kioltódik az agresszió, hogy elfáradnak a felek, és mindenki annyi pofont adott és kapott, hogy megunja, de az erős akkor is egy mosollyal oltja ki az agressziót, és egy mosollyal torolja meg, mert annál ellenállhatatlanabb dolog nincs, annál győztesebb dolog nincs. Próbáljátok ki egyszer, hogy valaki megsért, vagy valaki pofon vág, és csak mosolyogjatok rá, nem gúnyosan, őszintén szívből. Hát szia! És utána figyeljétek az arcát, biztos, hogy kövé fog tenni. Sziasztok gyerekek!